van a csomagtartódban? Hazafelé tartottam a munkából, amikor megláttam egy srácot az út szélén, akinek leeresztett a kereke. Megálltam, hogy segítsek neki, és nagyon hálás volt. Gyorsan kicseréltük a kerekét, és felajánlotta, hogy meghív egy italra köszönetképpen. Mondtam neki, hogy semmiség, de ragaszkodott hozzá. Végül elmentünk a közeli kocsmába, és iszogatunk pár italt. Beszélgetünk a munkánkról, a családjainkról, a hobbijainkról. Nagyon szimpatikus srácnak tűnt. Egy idő után rájöttem, hogy túl sokat itam, és nem lenne okos hazavezetni. Felajánlotta, hogy hazavisz, és elfogadtam. Másnap reggel egy szörnyű másnapossággal ébredtem, és alig emlékeztem valamire az előző estéről. Kimentem a kocsihoz a telefontöltőmért, és amikor kinyitottam a csomagtartót, döbbenetes felfedezésre jutottam. Ott volt az előző esti srác, megkötözve és bekötött szájjal. Fogalmam sem volt, hogy került oda vagy mi történt. Gyorsan kiszabadítottam, és elmondta, hogy miután elhagytuk a kocsmát, ragaszkodtam hozzá, hogy én vezessek haza. Útközben viszont megvadultam, és azzal vádoltam, hogy el akarja lopni a kocsimat. Állítólag megkötöztem és betettem a csomagtartóba. Teljesen le voltam sokkolva, és szörnyen szégyeltem magam. Felajánlottam neki, hogy hazaviszem, de érthető módon visszautasította. Azt mondta, hív egy taxit, és elment. Borzalmasan éreztem magam, és soha nem itam többet ennyit.